És jöhettek is. A póráz ne lógjon így. Oké. Ennél többet ne engedj most ki neki, mert itt ilyen szűkebb részek lesznek. Ott ne egyen bele. Oké. Jó, kereszteződés, lassulsz, te is, kutya is. És lépsz utána. Nagyon szép. Jó, hátul a súlypontod. Úgy picit terhelj bele. Jó, oké. Igen. Ezért nem kell hozzá beszélni. Ha dolgozom, te csak pórázzal, egy minimálisan irányítod. És ott is csak a sebességét. Megint egy kicsit gyors, terhelj hátra. Úgy, azaz. Jó, itt engedhetsz neki pórázt. Nagyobb nyílt tér jön. Szemből személy lesz. Ki fog fordulni, és aha, semmi baj, ki fog fordulni, ne legyél előtte. Oké. Hogy lassan menj. Lassan, csak pórázt csúsztass neki. Fordul vissza, azaz. És lépsz fel már oldalazva, és lépsz utána. Jó, hadd nézze meg. Keresünk. Hadd nézze meg, csúszson oda, oké, és le fog fordulni, és megy tovább. Nagyon szép. Két kézzel a pórázt. Jó, ne siess. Ne legyél a kutya előtt. Hátra lépni se kell, állj meg. Csak forogsz. Engedd el a pórázt. Forogsz egy helybe. Erre. És igen! Jól van!